együttműködési megállapodást kötött a decentralizált villamosenergia hálózatok területén folytatott kutatási, fejlesztési, valamint innovációs tevékenységeik összehangolására a Magyar Tudományos Akadémia Energiatudományi Kutatóközpontja és a Bükktérségi Léder Egyesület, amely egyben a Debreceni Egyetem Agrár- és Gazdálkodástudományok Centruma Mezőgazdaság Élelmiszertudományi és Környezetgazdálkodási Kar megújuló energiaforrás kihelyezett tanszéke is. A rendezvényt október 3-án csütörtökön délután Sajó Petriben tartották. Az együttműködés keretében decentralizált villamosenergia hálózatok külső laboratóriuma néven közös kutatóhelyet is létrehoznak az Egyesület központjában, Bükk-Aranyoson. Ez összehangolja majd a két szervezet kutatási, fejlesztési és innovációs tevékenységét. Ennek fő területe lesz a decentralizált villamosenergia hálózatok számítógépes modellezése mellett a megújuló energiaforrásokat hasznosító termelőegységek üzemelésének és hálózati hatásainak elemzése. Emellett vizsgálják majd a megújuló energiaforrásokat hasznosító termelőegységek, tárolók és fogyasztók közös mérlegkörbe vonásának lehetőségeit, a decentralizált villamosenergia hálózatok környezeti hatásait, valamint az energiatárolási technológiák életciklusát is. A Bükktérségi Léder Egyesület már több éve működik. Hogy mikor és miért jött létre az Egyesület, arról dr. Nagy Józsefet, a Bükktérségi Léder Egyesület elnökét, valamint a Debreceni Egyetem kihelyezett tanszékének a tanszékvezetőjét kérdeztük. 2008 májusában kezdtünk el együtt dolgozni, de ezt egy alapos egyéves előkészítő munka előzte meg, amely során meghatároztuk, hogy milyen helyzetben van a közösségünk, akár a anyagi javak előállításában, vagy az energiaellátásban. És akkor úgy döntött ez a 147 tag, hogy a megújuló energiaforrások hasznosítását fogja a következő időszakban első helyen támogatni. Úgyhogy azóta következetesen hajtjuk végre ezt a programot, 2008 és 2013 között, azaz ebben az évben ez befejeződik. Milyen fejlesztések valósultak meg az elmúlt 5 évben az Egyesület révén? Elsősorban kis energiatermelő egységekre adtunk támogatást, ezek napelemek, szélgenerátorok és néhány biomassa hasznosító egység. Ami az utóbbi időben a technikai tudomány lehetővé tett, azok pedig az elektromos töltőállomások, amelyeket támogatunk szintén, és az elektromos energiatárolók. Többször elhangzott az egy falu, egy megawatt program kifejezés. Mit takar ez? Ezt mi találtuk ki, ezt a fogalmat, azt jelenti, hogy egy faluban akár egy 1 megawatt megújuló energiaforrás termelő kapacitás is megjelenhet. Ez alatt többnyire nem azt értjük, hogy egybe egy egység, hanem hogy sok kicsi sokra megy, tehát sok kicsi egységből akár egy 1 megawatt kapacitást is kialakíthatunk. Milyen programmal, projekttel foglalkozik jelenleg az Egyesület? Ahogy mondtam, befejezzük ezt a tervezési ciklust. Most írtuk ki az utolsó LEADER támogatási rendszerünket, amelyben szintén előkelő helyen foglalnak a megújuló energiaforrás hasznosítás szolgáló berendezések. Miért fontos az elektromos autók és töltőállomások elterjedése az Egyesületnek ebben a kistérségben? Amikor megszámoltuk, hogy a megtermelt villamos energiát hova tudjuk a legjobban hasznosítani, akkor meglepetésre az jött ki, hogyha az elektromos járművekbe tankoljuk be, akkor az körülbelül 350 forintot ér kilowattóránként. Tehát tudni kell, hogy jelen állás szerint, ha eladjuk a úgynevezett kötelező átvételi mérlegkörbe, akkor ilyen 30-31 forintot kapunk érte kilowattóránként. Ha a helyi szolgáltató azonos helyrazi számon beszámolja a mi fogyasztásunkba, tehát összevezeti a fogyasztásra termelésünkkel, akkor körülbelül 50 forintot ér kilowattórája, és hogyha berakjuk a járműbe, attól függ, hogy mennyi éppen a benzin vagy a gázolajára, akkor ilyen 300-350 forint körüli forintot ér egy kilowattóra villamos energia, tehát ez azt jelenti, hogy ilyen 5-7 áron közlekedhetünk ezekkel a járművekkel. Jelenleg az Egyesület 44 települést foglal magában. Hogyan lehet csatlakozni, ha egyáltalán lehet még csatlakozni az Egyesülethez? Hát mint általában ugye az Egyesület a szabadtagság elve alapján működik, tehát aki elfogadja a tagság elépés feltételeit, az szívesen várjuk, legyen az önkormányzat, non-profit szervezet, egyházközség vagy vállalkozás. Mit jelent az Egy falu, egy megawatt program Makrovirka okoshálózati integrációjának fejlesztése kifejezés? Ez azt jelenti, hogy az egyébként önálló kisebb egységek,
például közösségi kezdeményezésként létrejött energiaudvarok, vagy lakóháznál, vagy intézménynél felszerelt egyedi megújuló termelőket egy olyan egységes műszaki rendszerbe fogjuk, amely alkalmassá teszi arra, hogy különböző célokat, működési célokat, illetve gazdasági célokat lehessen vele elérni. Tehát együttesen az integrációval több piaci terméket tud elállítani, mint amit egyébként az egyéni kezdeményezések külön-külön lehetnének. Milyen megoldásokat adhat ez a program? Húha, hát nagyon sokféle megoldást. Egyrészt előmozdítja egy térségben a önálló kezdeményezéseket az energiaforrások létesítésében. Másodszor egy viszonylag fejlett infrastruktúrát igényel ennek a kiépítése távközlésben, eszközhasználatban, informatikában. Ez megjelenik a színtéren, és az ehhez kapcsolt tudás is előbb-utóbb szétárad, hiszen szükség lesz operátorokra, diszpécserekre, karbantartókra. Azon kívül lehetővé teszi a különböző közösségeknek, gazdasági társaságoknak, vállalkozásoknak azt, hogy önálló energiastratégiáról döntsenek, tehát nő a mozgásterük, nő a beszerzési portfóliójuk, nő a szabadságuk abban az értelemben, hogy milyen módon támogatják a termelésüket. Tehát a közvetlen előnye az mindenképpen az kell, hogy legyen, hogy van egy, és mondom, a fejlődés támogató része, nyújt rövid távú gazdasági előnyeket is reményeink szerint, tehát nyújtja ezeket a tudástranszfernek nevezik, ezt tudásátadásnak. Tehát aki ezt a rendszert használja, miután ez egy nemzetközi trend, az ilyen típusú integrációk létrejötte, ezért részt tudnak venni ebben a közösségek, és én miután mérnökember vagyok, csak azt tudom mondani, hogy óriás előny az, hogy ahol megjelenik egy fejlett műszaki színvonal, ugye az vonz magával egy nagyobb kiszolgáló gyártó struktúrát is. Mik a célkitűzései az együttműködésnek? Magyarországon több szinten foglalkoznak ezzel a problémával. Ezek között, a szintek között nem mindig van érdemi kommunikáció. A felső szinteken, tehát országos szinten vannak célok, amik az európai célokhoz illeszkednek. Itt helyben föl kell tölteni egy autót és egy robogót. Ez a fajta együttműködés megteremti ennek a struktúrák, nem szép szó, nem szeretem ezt, de a különböző szintek közötti együttműködésnek a fejlett tudományos alapjait. Tehát a résztvevők mindegyike egy kutató, vizsgáló, fejlesztő, innovatív szemlélettel rendelkezik, és ezt szeretnék ennek a közösség csoportnak a szolgálatába állítani közvetlenül. Tehát ezt a szakadékot, ami egy tudományos intézmény és egy helyi műhely között van, ezt szóban mindenki könnyen áthidalja, de nincs ennek mechanizmusa. Egy ilyen mechanizmust akarunk megalapozni. Az előadásban hallhattunk arról is, hogy országos szinten is foglalkoznak a megújuló energiaforrások fejlesztésével hazánkban. Hogyan alakult az elmúlt években a megújuló energiaforrások kivitelezése, fejlesztése? Hát sajnos az európai átlaghoz képest kicsit lemaradva, és talán azt mondhatnám, hogy a kormányzatnak nincs is pontos információ arról, hogy a kis befektetők, magánszemélyek és egyesületek, esetleg önkormányzatok, csak becslésekkel rendelkezünk arra, hogy mennyi megújuló energetikai beruházás jött létre. Milyen területeken tudna hatékonyan együttműködni a Magyar Tudományos Akadémia Kutatóközpontja és a Léder Egyesület? A Léder Egyesület Magyarországon úttörőként nagyon sok ilyen beruházás telepítésében vett részt, ennek a financiális és a műszaki oldalát is megoldotta, és hát mindenképpen nagy optimizmussal nézünk ez iránt, az együttműködés iránt. Milyen műszaki kihívásokra kell számítani egy ilyen rendszer kialakítása során? Hát elég sok műszaki kihívásra kell számítani, hát ugye tudjuk, hogy ezek az energiaforrások nem ugyanolyan időstruktúrában állnak rendelkezésre, mint ahogy a fogyasztásban erre szükség, vagy igény jelentkezne, vagy tárolással, vagy intelligens energiafelhasználással, vagy fogyasztó oldali menedzsmenttel lehet ezen segíteni. Ezeknek a modellezésében szeretnénk mi közreműködni. Lakossági szempontból milyen előnyei lesznek a megújuló energiaforrások elterjedésének?
Ezt az előadásomban is említettem, hogy az legfontosabb pozitívum az, hogy nagyon környezetbarát módon tudnak ezekkel az energiatermelési módokkal együttműködni, tehát semmi a helyszínen a megújuló energiák felhasználása, különösen a fotovillany és tehát a nap és a szél esetében semmiféle környezetszennyezéssel nem jár, jobb környezeti minőségre számíthatnak, és miután üzemanyagra nincs szükség hozzá, ezért az üzemanyag árára való érzékenység, ami a fosszilis energiák esetében igen fontos tényező, ez nem áll fenn. Tehát a költségeiket is meg tudják takarítani, és közben egy sokkal jobb életminőséget tudnak élni. Miért fontos a Magyar Tudományos Akadémia Kutatóközpontjának a Léder Egyesülettel való együttműködés? Az Energiatudományi Kutatóközpont szeretne nyitni a nem nukleáris energetikai kutatások irányába, és ehhez partnereket keresünk, akikkel szélesíteni tudjuk a kompetenciánkat és a lehetőségeinket. Konkrétan itt a Léder Egyesületnek már meglehetősen jó tapasztalatai vannak a megújuló energetikai fejlesztések alkalmazása területén, és nekünk, mint egy kicsit ilyen műszaki háttérintézménynek, a magunk főleg elméleti felkészültsége mellett nagyon jól jön egy olyan társasággal való együttműködés, ahol ki lehet próbálni, meg lehet tapasztalni egy-egy technológiai állomásnak a tulajdonságait, lehet tesztelni berendezéseket, közösen tudunk felkészülni jövőbeni fejlesztésekre, tehát a gyakorlati és elméleti tudásnak egy ilyen jó összekapcsolása, szinergikus hatása az érdekes a számunkra. Milyen kutatási területekkel foglalkozik a Magyar Tudományos Akadémia Energiatudományi Kutatóközpontja? Az Energiatudományi Kutatóközpont főképpen a nukleáris biztonsági kutatásokkal foglalkozik mind a mai napig. Ilyen formán az atomerőmű főkonzulensei és a hatóság, Magyar Hatóságnak a műszaki háttérintézménye is vagyunk. Tehát a nukleáris biztonság területén vagyunk főképp jelen, innen ismernek minket leginkább. Viszont szeretnénk a jövőben szélesíteni ezt a kutatási témakört, kutatási palettát, és elindulni a nem nukleáris energetika egyéb irányai felé. Részben ilyen környezetfizikai, környezeti kutatások, akkor az energiatárolás, megújuló forrásokra alapozott energiatermelés egyes technológiai elemeinek részletes kutatása, kémiai technológiák alkalmazása területén, amelyek részben akár az ilyen ipari léptékű energia megtakarítás, vagy környezetkímélő megoldások fejlesztésére irányulnak, és ezen túlmenően igyekszünk minél jobban alkalmazni azt a korábban már összeszedett, felhalmozott tapasztalatot, ami a nukleáris biztonság területén képződött a kutatóközpontban.